Arany János, ötödik László, nyomaték megosztó Jambus. Sűrű setét az éj, dühöng a déli szél, jó Budavár magas tornyán az érckakas csikorog élesen. Ki az, mi az, vagy úgy? Fordulj be és aludj, uram László király, a zápor majd eláll, az veri ablakod. A felhő megszakad nyílása tűz patak. Zúgó sebes özönt, a rész csatorna önt Budának tornyiról. Miért zúg a tömeg? Kívánja eskümet? A nép uram király csendes, mint a halál, csupán a mennydörög. Megcsörden a bilincs, lehull, gazdája nincs. Buda falán a rab, egy-egy felhő darab ereszkedik alá ha láncát tépi a hunyadi két fia. Uram, uram, ne félj! László, tudod, nem ér, s a gyermek az fogoly. Mélyen a vár alatt vonul egy kis csapat. Olyan rettegve lép, most lopja életét kanizsa rozgonyi. Kettőzni kell az ört. kivált Mátyás előtt. Mátyás az itt maradt, hanem a többi rab nincsen uram sehol. A felhő kimerült, a szélvihar elült, lágyan zsongó habok ezer kis csillagot rengetnek a Dunán. El, még lehet, s szabad, cseföldön biztosabb, miért e félelem? Hallgat minden elem, ég s föld határa közt. Az alvó aluszik, a bujdosó búvik, ha zörren egy levél, poroszlót jőni vél, kanizsa roszkonyi. Messze még a határ, minden perc egy halál, legitten átkelünk, ne félj uram velünk, a gyermek a fogoly. Az alvó felvirad, a bujdosó riad, szellő sincsen, de zúg, felhő sincsen, de búg, s villámlik messziről. Ó, adj, ó, adj nekem, hűs cseppet, hű itt a kehely, így áll, Uram László király, Enyhít mikép a sír. Állj meg, bosszú, megállj! Cseföldön ül a rab, Cseföldben a király, Mindig is ott marad, De visszajő a rab.